Sziasztok! Ebben a videóban megmutatom, hogyan építsd meg a fóliasátradat ahhoz, hogy ez a lehető leghatékonyabban üzemeljen. Először is bevezetésként el kell mondani, hogy ezeket a termesztőberendezéseket azért építjük, hogy a termesztésnek a hosszát kinyújtsuk, tehát tavasszal már korábban el tudjuk kezdeni a növények termesztését, és ősszel ne érjen véget olyan hamar, mint hogyha összehasonlítjuk a kinti körülményekkel. Először is a terület kiválasztással kezdünk. Válasszunk olyan területet, amelyek a legnaposabbak, ez nagyon fontos, hogy lehetőleg semmi ne vessen rá árnyékot. Ezt a megfigyelést a kiválasztás során télen érdemes elvégezni, mert télen, mivel alacsonyan száll a nap, olyan objektumok is árnyékot vethetnek egyes területekre, amelyek nyáron nem árnyékolják be. Az is lényeges, hogy délelőtt is és délután is figyeljük meg a területet, mert ugye a nap mozgása által nem ugyanazok a dolgok fognak beárnyékolni egy területet. Területkiválasztásnál még fontos az is, hogy egyenes területet válasszunk ki, és ha vannak is egyenletlenségek, akkor azt érdemes kiegyenesíteni. Ugyanúgy, mint a gyümölcs termesztésnél, itt is fontos az, hogy lehetőleg a völgyeket kerüljük el. Ha lehetőségünk van, akkor ne ide telepítsük, két szempont miatt is fontos. Egyrészt ezekben ugye mindig hidegebb lesz, mint a felsőbb rétegekben, tehát a fagyugos helyeken hidegebb van. A másik pedig az, hogy a völgyek alját szokta általában a legkésőbb elkezdeni besütni a nap, ugye a környező dombok miatt, és amikor megy le a nap, akkor is ezek a részek lesznek leghamarabb árnyékba ugye a dombokhoz képest. Természetesen, ha sík vidékről beszélünk, akkor ez nem okoz problémát. Ha területkiválasztással meg vagyunk, akkor következő lépés a tájolás. Tájolásnál azt kell szem előtt tartani, hogy oldalról kell kapja a legtöbb napfényt, ezért kelet-nyugati irányba kell nézzen a két vége, és így oldalról fogja a déli napsütést kapni. Mivel a termesztő berendezésekben problémás a nehezen írtható gyomok gyomírtása, tehát az évelő gyomoknak a gyomírtása, ezért érdemes még a kihelyezés előtt elvégezni a gyomírtást. Ha nem akarunk vegyszert használni, akkor kartonpapírok vagy fedésével vagy mulcsolással lehet ezektől megszabadulni. Ha viszont nem követjük a biotermesztést, akkor használhatunk erre gyomírtókat is. Magát a termesztő berendezést legalább a kihelyezendő növényi kultúra előtt egy héttel kell kitennünk, hogyha ezt tavasszal telepítjük, hogy még legyen ideje a talajnak is egy kicsit jobban átmelegedni, mert ha rögtön akkor telepítjük ki, amikor kerül is bele a kultúra, akkor nem sokkal lesz melegebb, mint a kinti, nem sokkal lesznek a benti körülmények melegebbek, mint a kintiek, és problémát okozhat a növényeknek a fejlődésében. Legyen szó bármilyen berendezésű, tehát fából készült vászszerkezetről, vagy fémből készült vászszerkezetről, érdemes azokat a részeket, amelyek a közvetlenül kontaktusban vannak a talajjal, valamivel kezelni, mert általában ezek a részek szoktak a leghamarabb a víz miatt roncsolódni, tehát a fa esetében elkorhadni, vagy a fém korrodálódni. A fólia kihelyezésnél nagyon fontos, hogy szélcsendes időben végezzük, hogy ugye ne kapjuk ki a kezünkből, ne vigye el a szél. És ehhez egy jó támpont lehet az, hogy általában a délelőtti órákban kevésbé szokott fújni a szél. A rögzítés előtt érdemes 10-15 percet hagyni állni, hogy süsse a nap, hogy a fólia egy kicsit nyúljon, és csak ezután végezzük el a rögzítést. A rögzítésnek a legáltalánosabb módja az, hogyha két oldalt árkotásunk a berendezés mellett, ebbe beleterítjük szépen a fóliát, és ezt földdel takarjuk be. Köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!